Ezek a felvételek városunk egyik diákokat foglalkoztató helyén készültek. A nyári szünidő alatt sokan döntenek úgy a pihenés és kikapcsolódás mellett, kihasználják a pénzkereseti lehetőséget és munkát vállalnak. A diákok ezt többféle formában megtehetik, azonban az egyes szerződés típusok esetén eltérő lehet a társadalombiztosítási járulékok megfizetése. Elmehetnek dolgozni munkaviszonyban, gyakorlatilag akkor az általános szabályt vonatkoznak az ő adófizetési kötelezettségükre, meg a járulékfizetési kötelezettségükre, tehát ugyanúgy vannak tőlük nyugdíjjárulékot, egyéni egészségbiztosítás és munkaerőpiaci járulékot. Elmehet ebben az esetben, hogyha ők így dolgoznak mondjuk egy hónapot később, ez az egy hónap meg fog jelenni mondjuk az ő nyugdíj megállapításukban is, megszerzik fel a szolgálati időt. Abban az esetben, ha alkalmi munkavállalóként dolgoznak, meghatározott táblázat szerint a foglalkoztató fizeti meg a közterheket. Emellett dolgozhatnak iskola szövetkezeti tagként. Ebben az esetben nem áll fent társadalombiztosítási kötelezettség, tehát sem egészségbiztosítási járulékot, sem nyugdíjjárulékot nem fizetnek. Egy negyedik variációt jelenthet a megbízás. Másik forma lehet a megbízás, ugye szintén rövidebb időtartamú tevékenységekre. Ez esetben is, ami biztos, hogy keletkezik, az az adófizetési kötelezettség, és járulékfizetési kötelezettség csak abban az esetben keletkezik, hogyha a mindenkori minimálbér havi összegének a 30%-át eléri az egy hónapra járó juttatása a illető diáknak, illetőleg annak naptárnapokra számítva a 36 részét, hogy a töredék hónapról van szó. A jogszabály szerint 16 éves kortól tekinthető valaki foglalkoztathatónak, illetve a nyári szünidő alatt a hallgatói jogviszonyban álló diákok 15 éves koruktól. A diák munkához és a járulékfizetésekhez azonban szükséges adóazonosító jellel rendelkezni, amelyet az adóhatóságnál lehet igényelni.